Sziasztok! Szeretném megmutatni nektek, hogy hogyan készítem én a húsvéti sonkát, hogyan lesz szerintem a legfinomabb, és milyen fűszereket használok hozzá. Első lépésben szükségünk van egy húsvéti sonkára, vagy mint az én esetemben, ez egy füstölt tarja, nem tudom, körülbelül 1 kilós, nem is emlékszek, hogy hány kiló volt. Sokkal jobban szeretem, bevallom őszintén, a füstölt tarját, meg a családom is sokkal jobban szereti. Ezt egy pár órára, 3-4 órára én beáztattam hideg vízbe, és hát itt a füst jelentős részét igyekeztem róla leáztatni, és hogyha ezzel így megvagyunk, akkor utána kicsit átmosva, áttörzsölve belehelyezem a fazékba. Ezt félre is lehet tenni. Ez teljes egészében házi füstölésű, szóval ezen nagy valószínűséggel a són és a füstön kívül más ízesítés nincsen. Ezért én mindenképpen rakok bele fekete borsot. Kimentem a kertbe és hoztam be egy kis újhagymát. Ehelyett lehet természetesen sima vörös hagyma is. Lehet egybe belerakni. Elkezdtem nevelni zellert, és a nagyobbakból behoztam néhány zeller levelet, ehelyett lehet fagyasztottat, vagy akár szárított zellert, fokhagyma. Én új fokhagymát használok, de ehhez teljesen jó a tavalyi fokhagyma is. 3-4 gerezdet nyugodtan bele lehet tenni, nem kell szétszedni, mármint hogy nem kell összevágni, stb. Minden mehet egybe, és természetesen, mivel én nevelek étkezési babért, abból is behoztam néhány levelet, és ettől kezdve én most elkezdem főzni. Körülbelül 1-1,5 órán keresztül főzöm. A legjobb módszer ez. Veszel egy hústűt, és hogyha bele tudod szúrni úgy, hogy könnyedén belemegy a csont mellett, akkor az a sonka elkészült. Amíg ezt nem tudod megcsinálni, addig a sonka az kemény. Nagyon-nagyon kell figyelni, körülbelül 1 óra után érdemes már megszurkodni, mert minél kisebb egy sonka, annál gyorsabban meg tud főni, de vagy például ez, amiben nincsen csont, ennél is fontos, hogy azért 1 óra múlva leellenőrizzük, de saját tapasztalatom szerint ez az 1-1,5 kilós sonka, az körülbelül egy olyan 1,5 óra múlva fog elkészülni, de amikor elkészül, akkor úgyis jövök vissza. Néhány perc múlva elkezdett forni a víz ebbe a fazékba, meg ez az egész elkezdett forni, és most annyit csinálunk, mint hogyha húslevest készítenénk, hogy visszavesszük egy viszonylag alacsony hőfokra, hogy szó szerint csak buborékoljon a víz, és így fogjuk főzni a sonkánkat. Arra néha-néha figyeljünk, hogy esetlegesen, hogyha nagyon-nagyon leül az aljára, kicsit meg kell kevergetni 15-20 percenként, hogy nehogy odaégjen, de alapvetően én azt tudom mondani, hogy nagy törődés nem igényel a sonka főzés. Ha az elején jól összeraktuk a hozzávalókat, akkor nem szükséges bele már semmi más, csak az, hogy hagyjuk békén, és hadd főjen meg magába ez a hús. Természetesen nagyon fontos a hozzávaló, és látjátok, hogy azért én még extrába raktam bele még fokhagymát, mert fokhagymából soha nem elég, szerintem. Mint mondtam, a sonka akkor főtt meg, ha fogjuk ezt a kis hústűt, és így viszonylag könnyedén bele tudjuk szúrni, és utána látjátok, a saját súlyától ki is csusszan belőle. Ettől kezdve megfőtt a sonka, egy dolgunk van, itt a levébe hagyjuk kihűlni, így nem veszíti el az ízeket, és nem fog kiszáradni, nem fog darabjaira hullani, amikor szét fogjuk szeletelni. Ez körülbelül egy olyan 4-5 óra, mire ebbe a vízbe ki tud hűlni. Na és akkor elkészült a csodálatos főtt sonka, látjátok, szinte omlik az ember kezébe, szóval nagyon-nagyon finom. Csináltam hozzá egy kis tormás, tojásos, majonézes krémet, viszonylag egyszerű, az is szinte csak összeállítod, összedobod, és most ezt fogom vacsorázni. Mindenkinek kellemes húsvétot, jó sonkafőzést, tojásfestést, sziasztok!